csapat megvan. Megvan. Senkit nem hagyunk hátra. Csak a Sanyi. Nem hagyjuk őt sem, ő lesz a kaján. Na jó, de hogyha oroszlán mögöttünk, a Sanyi van hátul. Akkor futunk. Azt mondta, hogy te vadászni. Téged jöttünk oda. Én tudok vadászni, de minek vadászok össze, megesszük a Sanyit. Azért hoztuk, frissen tartjuk. Égeted a zsírt. Megint én voltam, bocsánat. Igen. Szél arra vitte a szagomat. Kedvenc helyem a hegygerincen végig. Sűrű a kar. Ritkább jobb oldal. Ez ott a kék jel rajta. Igen. Ez milyen régi jelzés? Egész Mi? fogva, igen. Körszíni. Vándorkő. Vándoró. Vándorok. Megy a kék túrán.